Vasárnap és a nagy hét üzenete. Hétfőn este 9:30-kor ismét világpanoráma. Német és osztrák jobbfordulati tanulságokról, keleti áldozatokról szólunk, és vigyázó szemünket a perzsa, no és persze a magyar égbolton tartjuk. Szerencsecsillag vagy kémrepülő, nem mindegy. Köszönöm, hogy még a világ végén is nézik a világpanorámát. Új-Zélandon, Aucklandben jártam ott egy napi repülőúttal. Pár órával közelebb van Sydney. Köszöntöm műsorom lelkes nézőit, az ausztráliai Bardi család tagjait. Néznek minket a floridai Hollywoodban is, mert nem csak Kaliforniában van ilyen nevű város. És a szintén amerikai Pasadénában is népszerű a világpanoráma. Köszönöm hűségüket, kitartásukat. Önök révén mind messzebb toljuk ki a valóság és az igazság első vonalait a földgolyón. Kell is, mert mintha ágyú golyóbison röpülne maga tehetetlenül ismeretlen célpont felé az emberiség. Viszontlátásra hétfőn!